Norman, mit csinál? Dr. Michael Myers. Örülök, hogy itt van, és hogy részese lehet, hogy történelmet írunk. Te nem érti meg, hogy az elmúlt 30-40-50 évben nem értünk arra a szintre, hogy szimbiózisban éljünk és létrehozzuk az új szuperszérumot. Szuperembereket kell létrehoznunk. Várj, ez ott nem Richard Parker fia? Én segítek magának. És én mit kapok ezzel cserébe? Válaszokat ajánlok. Elmondhatom, hogy mi történt a szüleiddel. Ha te is segítesz nekem. Hadnagy, engedje el az orrlövészt. De komolyan? Mármint tényleg? Úgy gondolom, hogy csak végrehajtó ebben a történetben. Az eredeti bűnözőt kell megtalálni. Arról beszélj kérlek, hogy ott az árvaházban. Te melyik árvaházban jártál? Szent Ágnes? Ágnes, igen. Nekem te kell. Ha annyira kell neki, akkor miért nem jön el a Manó saját maga, érted? Nekem ő nem a felettesem. Szóval te vagy az a maszkos rác. Jó! Miből vagy? Hol vagy te ízletlábú? Ha jövő akarod látni, az Akvinkumban találkozunk! Gyere már, mennünk kéne, a nyakunkban vannak ezek az idióták. Nem tudom, mi volt ez az egész. Mi volt ez a zöld? Zöld Manó. Na gyere, elmondom út közben. Most akkor hallottad, mit mondott Jonathan? Nem hallottam, de az árvaházban havonta egyszer egy nyakkendős férfi bejött hozzánk és mesélt el a zöld Manóról. Nyakkendős férfi? Igen, az Oscorp cég vezetője. Mr. Osborn? Ja, azt hiszem. Ki keres már ilyenkor tényleg? Nagyon jó volt ez az előadás. Igen, csak kicsit sokáig tartott. Mi? Miért adtunk üres fogkrémes dobozt a ütőbe? Mit? Oh. Üres. Jó, én felhívom Petert. Mély néni. Biztos kérdezi, hogy vagyok. Szia, Peter! Szia, May. Nagyon jól szórakozunk Harryvel. Igen, nagyon jól érzitek magatokat. És mit keres egy üres fogkrémes doboz a hűtőben? A doboz üres? Igen, üres. A teli ellentétje. Hányszor kértelek meg, hogy figyelj oda arra, hogy minek hol a helye. Semmire nem figyelsz. Elegem van ebből. Meg kell találni az ellenszert. Peter, neked beszél. De ha nincs a lakásban, akkor hol lehet? George ki fog ezért nyírni. Halló! Letette. Az igen. Ezt jobban át kéne beszélnünk. Nem érted. Mit nem érted? Hát az, hogy Jonathan mondta, hogy bármelyik pillanatban az éjbe kerülhet az a rohadt vírus.
És csak itt álljunk itt? Vagy mi? Nem. Nekem most máshol van dolgom. Mi az, hogy máshol van dolgom? Hát hova? az árvaházban. Sok barátom van még ott, igen. És ők még mindig ott raboskodnak. Neked a Manóval van dolgod, meg az új ruhával. Pókember. Na, sok szerencsét. Jacob! Az ellenszer! Biztos vagyok benne, hogy az árvaházban van. A barátaiddal együtt keressétek meg mindenáron az árvaházban. Én meg megyek, és megmentem George-ot. Mozogjatok! Gyere már! Azt hittük, hogy meghaltál. Vagyis nekünk ezt mondták. Nem haltam meg, sőt, megszöktem erről a... nem tudom milyen helyről. És már nem őket számít, hívjatok inkább Jacobnak. Nektek se kell már számotoknak lennetek,
hanem ki kell innen juttatok. Többieknek is ki kell jutniuk, akik amúgy hol vannak. Ennyien maradtunk csak, a többieket elvitték. Egymásra viszont számíthatunk. De mit akarsz csinálni? És hová megyünk? Amúgy itt a biztos halál vár ránk. Én már felkészültem. Mi? Dehogy is, nem. Kiszabadítalak innen titeket. Arra van egy nyitott ajtót, ki tudunk szökni, de előbb meg kell találnunk az ellenszert, igen. Várjunk! Milyen ellenszert? Tudjátok, van az a szer, amit rajtunk tesztelgettek, és annyi barátunk életét kioltotta. Az ellen kéne az ellenszer. Emlékeztek az öltönyös emberre? Na, ő kegyetlenebb, mint valaha is hittem volna. Halott embereket nem tudunk meggyógyítani. Igen, őket már valóban nem. De odakint a világon viszont segíthetünk. És milyen az a világ? Tudjátok, egy hatalmas világ van ennek az épületnek a falain túl. Közel 8 milliárd emberrel, akik szabadon élnek, nincsen öltönyös ember, akik rájuk törne, vagy emberkísérletek, vagy kegyetlenség. Szabadon élnek, ti is élhettek szabadon, játszhattok a parkban, járhatok iskolába, élhettek, ahogy akartok. De te itt hagytál minket. Tudom, és nagyon meg is bántam. Talán ha nem mentem volna el, még élnének a többiek. Viszont talán még nincs minden veszve, ugyanis ti még élhetek szabad emberként. Na és akkor mi a terved? Először is meg kell találnunk az ellenszert. Anélkül hiába szökünk meg a nagyvilágba, mert lehet addigra már nem is lesz világ. Szóval nagyon-nagyon fontos, hogy elvigyük Pókembernek. Pókember? Ki az a Pókember? Ő is megkapta ezt a szert, csak más formában is őre máshogy hatott, ilyen pókszerű képességeket, szuper képességeket kapott. Elég menő. Nagyon menő. Várj! Van ember, aki nem halt bele? Bizony van, és nagyon is elszánt. Kicsit túlságosan is. De most meg kell keresnünk az ellenszert, ami itt van. Legalábbis remélem. Akkor megmentjük a világot? Velem tartotok? Négyes, 81-es, ti menjetek az alaksorba, és az őrökre nagyon vigyázzatok. A többiek velem jönnek. Gyertek! Kitartás, George! Mi a kód? 6827. Ezt hova tegyem? Teljesen mindegy. 100 méteren belül bárhol lehet. Na gyere már! Menjünk innen.
Na végre eljött a kis maszkos teremtményem! Georgeért jöttem! Erezd el és nem esik bántódásod! Csak azért, mert elloptad tőlünk a ruhát, meg az erőd. Nem tudsz lecsőszni engem. Nem loptam el semmit! Ne hazudj! Az erődet mi fejlesztettük ki, és csak nekem köszönheted. És ezzel az erővel fogom szétfogni a seggedet! Még mindig nem érted? Fel tudod fogni, hány gyereket kellett megölnöm újra és újra és újra? Csak azért, hogy elérjük azt a hatást, ami egyedül csak nálad sikerült? Valamiért csak neked sikerült sejtszinten kapcsolódod a szérumhoz. Te vagy az elveszett ember! Gyenge vagy. Na lássuk, elég gyors vagy el, hogy megmesd a kis barátodat. Jaj, ne! Na lássuk, milyen gyors vagy, Póki! Az mi? Nem tudom. Ez mi lehet? Ez az! Igen! Végre! Elég legyen, Norman!
Hé! Manó! Látod, nem nyerhetsz. Hiába próbálkozol, a tervem úgyis megvalósul. Veszíteni fogsz! Ez hogy tetszett? És mire ennek a harcnak vége lesz? Jacob már végez az árvaházban! Hát ennyi volt a kis maszkos teremtményem. Azt hittem, nagyobb falat leszel. És akkor lássuk, kit lehet az arcamaszk alatt. Most már láthatja, Ne figyelj! Én senki! Segíteni akar a világ. De az egyetlen Ezek szerint én vagyok. Peter! Ne! Én vagyok az Norman! Harryvel, a fiamként szeretlek titeket. Nem hiszek neked. Felejtsük el ezt az egészet. Segíts nekem jóvá tenni mindazt, amit elrontottam. Mindenről a Manó tehet. De a DNS-eddel együtt helyre tudjuk hozni ezt az egészet. Kérlek, segíts nekem, Peter! Azt a sok halott gyereket már nem hozhatod vissza. Hát nem érted? Nélküled én nem tudok tenni semmit. És te nélkülem senkit nem tudsz megmenteni. Peter, te mindig is a fiam voltál. Mindig is apaként szerettelek. És továbbra is aként foglak szeretni. Gyere vissza hozzám. Peter, ne! Gyere és bosszuld meg a barátod! Ölj meg!
Mr. Osborne! Elárulta az egész családját. És a világot is. Egy cellában fog megrólni élete végéig. Remélem Jacob sikere járt az árvaházba. A kis barátod már halott. Nem tehette semmit. Ezt meg hogy érted? Beszélj! Beszélj! Az árvaház hamarosan felrobban. Ezzel kieresztő a vírust. A bizonyítékok oda vesznek. Hogy tette ezt? Mindenkit meg akar fertőzni az a rohadt vírussal, akikkel az árvaházi gyerekeken kísérletezett? Maga őrült! Igen, Peter, ezzel tökéletesítem az emberi fajt. Kiszűröm a gyengéket. De nem várom el, hogy megértsd. A szüleid sem értették. Ezért kellett őket megölnöm. Peter, ne tedd! Ne hagyd, hogy elterelje a figyelmedet! Meg kell mentenünk Jacobot! Peter! Én megértelek. Legszívesebben én is megölném, de ha megteszed, az egy életre megmérgezni a lelkedet, és nem hoznád vissza vele a szüleidet, se a gyerekeket. De a lelked oda lesz. Nehogy, hogy ezt is elvegye tőled. És ne vedd el Harrytől az apját. Ne büntesd meg az apja vétkéért. Igazad van. Hívok segítséget. Gyertek. Várjon csak, hol van 4-es? És hol van 81? Ó, végül. Ezt találtunk. Hasonlít egy telefonhoz, de csak az időt mutatja. Ráadásul visszafelé. És csípog is. Hát olyan, mint egy bomba idő-visszaszámlálója. Egy bomba? Fel akarnak minket robbantani? De mi nem is csináltunk semmi rosszat. Mert bizonyítékok vagytok. És a bizonyítékokat el akarják tüntetni. Futás! Ezt nem vittem volna. Főnök, mehetünk? Rendkívüli híreink következnek.
Ma hajnalban, eddig tiszteletlen körülmények között felrobbant a Szent Ágnes árvaház. Ezzel szinte egy időben a város másik végén George Stacy nyomozó egy eddig ismeretlen maszkos alak segítségével elfogta a zöld manót, azt a bűnözőt, akire eddig csak városi legendaként suttogtak. A helyszínen kiderült, a zöld manó nem más, mint Norman Osborn, az Oscorp. Szia, Pete. Kérsz valamit? Hát, egy vizet kérek, meg egy fánkot úgy hallottam nagyon szereti. Az utóbbi időszakban is megszerette? Vagy esetleg még mindig utálja? Még mindig. De téged már megkedveltelek, úgyhogy egyébként tegezz nyugodtan, már fél éve ismerjük egymást. Bocsánat egyébként, hogy nem álltam a rendelkezésedre. Sok volt a munka, meg a romba dőlt magánéletemet is helyre kellett hoznom. Neked hogy telt ez az elmúlt 6 hónap? Nehezen. Sok a változás, és nem hinném, hogy valaha túl tudok ezen lépni. Ezért is határoztam el, hogy nem veszem le a maszkot többé. Úgy érzed, hogy felelősséggel tartozol érte? Igen. Egyébként én nem is folytattam volna ezt a pókemberkedést szeptember után, mert én csak a szüleimmel kapcsolatos dolgokat akartam megtudni, és azokat megtudtam. De a sors úgy néz ki, más utat szán nekem, mert szinte azon az incidens után történt Ben bácsi, és hát ott elhatároztam, hogy pókember nem csak egy röpke legenda maradt Peter Parker történetében. Nagyon remélem, hogy túl leszel majd ezen az egészen. És nem követed el azt a hibát, mint amit én, hogy a bűnüldözésbe temetkezel. De mi ezért magával? Belez, bocsánat. Hogy áll az ügy? Normanre nem tudunk 25 évnél többet rávarni. Micsoda? Hát igen. Az a baj, hogy zöldmanóként nem tudják, hogy büntethető-e, mennyire hatott rá a szer. És egyébként az Oscorpos üggyel kapcsolatban meg minden bizonyíték eltűnt. És mi a helyzet a vírussal? Azt se tudják bizonyítani, hogy a robbanásból szabadult ki. És még Jacobot se tudjuk felhasználni semmit, mert minden emléke elveszett. Ja, az egyetlen árvaházas gyerek, aki életben maradt, és meg is van, és persze nyilván amnéziát kellett kapnia. De jó, nem akarok önző lenni, szóval neki ez így sokkal jobb. Jó, hogy nulláról kezdhet nálatok. Olyan kedves tőletek, hogy befogadtátok. Egyébként nem is terveztem neki úgy elmondani nagyjából semmit. A pókemberes dolgot azt én titokban szeretném tartani, mert félek attól, hogy hát nem magam miatt, hanem szeretteim, ismerőseim, barátaim miatt. Mondjuk például azt nem tudom, hogy a GR27-en mi a helyzet, mert az egyszer csak eltűnt otthon. Jaj, ne haragudj. Mi az? Azt nem mondtam el neked. Mit? Amikor te az Oscorp felé tartottál, miután hazavittelek Myers-től, és utánad mentem, akkor én még előtte beugrottam a nagynénéthez, kikérdezni őt, de valójában a GR27-et kerestem, mert azt tudtam, hogy nálad van. Találhattál volna jobb rejtek helyet is neki, mint a hűtőszekrényben egy fokrémdoboz. A ruhádat majd jobban rejtsd el, oké? És ne haragudj, hogy nem mondtam el, csak a sok esemény hatására elfelejtettem. De egyébként, ha már itt tartunk, akkor tessék, tedd a szuvenírnek. A szer szakembereknél van.
abból próbálják a vírus ellenszerét kikeverni. Akkor van ellenszer a vírusra? Hát azóta is még csak izolálják. A vírus az egyre csak terjed. Hát, ha így folytatódik tovább, akkor bármelyik pillanatban elrendelhetik a karantént. Látod, már én is amúgy maszkban jöttem ide. Szuperhősként hogyan dolgozzak otthonról? Hát mi az? Te elképzelted. Erről majd könyvet fogok írni. Mi legyen a címe? Pókember, karanténban. Elolvasnám. Aj, ki vagy te és mit akarsz a szabadnapon? Jó a csengő. Volt főnököm volt, Molina. A korrupt rendőrfőnök? Hát nem nyilvánították korruptnak, mert nem tehetett az egészről. A családjával zsarolták, emlékszel? És veled? Mi volt veled az elmúlt fél évben? Sikerült rendbe hozni a magánéleti problémáidat? Igen, sikerült. És egyébként ezért is találkoztunk most, hogy elbúcsúzzak, mert hát képzeld, rögtön ezután Londonba utazom. Vár engem a családom. Hát tudod, évek óta nem láttam őket, és az alatt mindketten tök sok mindent átgondoltunk. Viszont búcsúzóul szeretnék neked mondani valamit. Most volt pár éve az a földön kívüli invázió, voltak ezek a terrorcselekmények, meg egyéb világméretű fenyegetések, ami ez esetben ez a villa. De ezeket a fenyegetéseket megállítják a Fantasztikus 4-eshez hasonló szuperhős csapatok. Fennakad rajtuk a veszély, nem érik el a földet. Viszont a városi bűnözés is egyre kezd fenyegetőbbé válni. És az a baj, hogy ezt az emberek észre sem veszik. Nincs akkora hírértéke. Felemelkedő maffia, vezérek, rivális bandák, akik összecsapnak. Egyre rosszabb a városban is a közbiztonság. És egyszerűen kellenek hozzád hasonló hősök is, akik ezeket megállítják. És mint számomra világossá vált, a rendőrség néha teljesen kevés ehhez. Már másodszor fordult elő, hogy ellenünk fordítottak saját magunkat. Meg van kötve a kezünk, tudod. És hát azért is szükség van rátok, mert szerintem még csak most jön a java. Miért gondolja ezt? Hát itt van ez az új vírus például. Amikor be fogják jelenteni a hírt, szerintem kitör a pánik. Itt van a megüresedett Oscorp. Szerintem Norman helyére minden nagy kutya pályázni fog. Tudod, maffia vezérek, főnökök, vadászok, mint például az az ismeretlen mesterlövész haverunk. Az megvan, hogy ő kinek dolgozott egyébként? Nincs. Őt is még mindig teljes homály fedi. És bár én most Londonban leszek, de ha bármi szükséged van segítségre, ha bajba kerülsz, akkor csak egy hívásodba kerül, és segítek, amiben tudok. Oké? Rendben. Megint ő az sürgős lehet. Hát figyelj, akkor elmegyek. De remélem, hogy valamikor mondjuk bemutathatlak a családomnak is. A feleségemnek, lányomnak. Hát Péter, nagyon örültem. Gyere ide. Ja? Oh. Amióta megcsípett az a pók, teljesen megváltozott az életem. Végvezetett a fájdalmam, a veszteségem és a kétségekem. De most már tudom, ez több, mint átok vagy teher. Ez a felelősségem. És bármi jön, én leszek a pókember.
vár. Rengetegen elbuktak a próbán, amit kiküldtem nektek vadászoknak. Kíváncsi leszek, mi lesz a te sorsod. Egy ideje már megbújok az árnyékban. De kezdek éhes lenni. Főnök, több prédát is találtam. De ez az egy, aki alkalmas a nagy Cravennek. Ő kell nekem. Minden mást a vadászok fognak be. Készüljetek. Kezdődik az utolsó vadászat.
mindennapi szomszédod lesz, Max. Óvatosan a barátkozással. Nem voltál túl nagy durranás. De hogy elnézem, te se kedveled a kis cicaruás pókfiunkat. Hogy is hivatkozol magadra? 220? Elektro. Én kérek elnézést. Bocsáss meg tévedésemért. Szeretnéd elpusztítani, igaz? Nem is fogom. Te kis naív. Ahhoz te kevés vagy. De még én is. Viszont ismerek valakit, aki segített nekünk levadászni. Kit? Nem lövöm le. Túlzottan is baljós. Persze. Egy ugyanolyan UFO kellene, mint az a pókmanus. Az Oscorpnak ez a szupertitkos projektje, a méregtelenítés. Ez az embereket akarta meggyógyítani, viszont sosem jártunk sikerrel. Most talán az ellopott mintával meg tudom csinálni. Ha sikerül, meggyógyulok. És akkor elértem a célomat. Ha mégsem, megöl a rák. Rosszabbik esetben pedig felemészt a Venom.